Ételkészítés előtt is nyers húsok, tojás, zöldségek kezelése után szappannal alaposan mossuk meg kezünket, majd szárítsuk meg. A kéz szárazra törlése majdnem ugyanolyan fontos, mint maga a kézmosás. Használjunk tiszta, száraz konyharuhát és kéztörlőt. A nedves konyharuhában könnyen elszaporodhatnak a kórokozók, így kéztörléskor visszafertőzhetik a kezünket. Használjunk különböző kendőt a pult, az edények és a padlóra kerülő szennyeződések tisztításához. Ügyeljünk a mosogató szivacsok rendszeres cseréjére. Fagyasztott élelmiszerek, ételek felolvasztásához helyezzük az alapanyagokat, ételeket a hűtőszekrénybe. Itt ugyan lassan, de biztonságosan olvadnak ki az élelmiszerek. A kiolvasztáshoz, különösen a fagyasztott ételek esetén használtunk mikrohullámos ütőt is alacsony fokozaton. Ez esetben időközönként alaposan keverjük át az ételeket, hogy egyenletesebb legyen a hőeloszlás. A kiolvadt vagy félig kiolvadt élelmiszereket, különösen a húsokat ne fogyasszuk le újra. Ügyeljünk rá, hogy a kiengedés közben esetlegesen keletkező húslé ne érjen a fogyasztásra kész ételekhez. A készételeket és maradékokat ne hagyjuk órákon keresztül a konyhapulton állni. Az ételmaradékokat, függetlenül attól, hogy a fagyasztóba vagy a hűtőben tároltuk őket, minden esetben forrósítsuk át, ne csak a fogyasztási hőmérsékletre melegítsük. A közös tálba soha ne együnk, ne kóstoljunk bele a saját már használt kanalunkkal vagy az ujjunkkal, különösen akkor, ha a maradékot szeretnénk eltenni egy későbbi étkezésre. A nyálunkban vagy a bőrfelületünkön még egészséges ember esetén is jelen lehetnek ugyanis olyan mikróbák, amelyek az ételben felszaporodva súlyos megbetegedéseket okozhatnak. A nyers hús, például baromfit soha nem mossuk meg csapvíz alatt, mert az így szétfröcskölődő húsnél megbetegedést okozhat. Nyers húsok és zöldségek előkészítéséhez használjunk külön vágódeszkát és eszközöket, vagy ha nincs erre lehetőség, mossuk el őket alaposan mosogatószerrel a két használat között. A nyers húsokat, tojást alaposan főzzük meg vagy süssük át. Kerüljük a nyers alapanyagok kóstolgatását. A nyers húst, illetve a mosatlan zöldségek, gyümölcsök érintését követően ne felejtsük el az alapos kézmosást. Háziállat tartása esetén tartsuk távol kedvenceinket a konyhától, az élelmiszerektől. Az állatokkal vagy játékaikkal való érintkezés után mossunk kezet, különösen ha ételt készítünk. A fogyaszthatósági idővel rendelkező élelmiszereket a lejáratukat megelőzően fogyasszuk el. A zöldségeket, gyümölcsöket felhasználás előtt mindig mossuk meg. Fagyasztott zöldségeket és gyümölcsöket pedig csak hőkezelés, sütés után fogyasszunk el.